szépen köszönöm, hogy Tibor, hogy eljöttél, hogy elfogadtad a meghívásunkat, és nagyon megtisztelő, és remélem, hogy számíthatunk rád a továbbiakban is. Hát én is üdvözlök mindenkit. Igazából nem készültem különösebb mondani valóval. Mielőtt eljöttem volna, a 13 hónapos unokámat sétáltattam a nappaliban, és hát végignéztük a szokásos menetrendet, az elefántot, a kacsákat, egyebeket, ott, mondta, mindig oda vezet, ahova kell. És belegondoltam, hogy tulajdonképpen én most az ő világát építem fel, az ő világképét tágítom, mekkora felelősség ez. És tulajdonképpen ugyanezt történik most is. Amikor ez az új kezdeményezés megindul, akkor megpróbáljuk majd visszaépíteni a világot úgy, amilyennek annak idején gyerekként megismertük, vagy megismerhettük volna. Én ebben látom ennek a kezdeményezésnek a legnagyobb jelentőségét, hogy próbáljuk meg valóban, ahogy az előző megszólók is említették, próbáljuk meg az igazságot valamilyen módon az emberek elé tárni. Nem akarok itt belemenni olyan utcába, amelyekhez különösebben nem értek, de azért mégis az igazság és a gazság azért eléggé érdekes módon viszonyulnak egymáshoz. Tehát nagyon könnyen gazsággá válik az, amit igazságként próbálnak a számunkra megadni, előadni. Illetve, ha már itt nyelvészkedek, akkor ugye aki fél, az nem egész. Tehát egyértelmű, hogy az embereket abban kell segíteni, és tényleg más szerepünk nincsen és feladatunk nincsen, mint hogy segítsük őket, hogy újra az egészség felé, az egység felé tudjanak törekedni. Itt nem nagy dolgokról kell gondolkodni, nagy dolgokra kell gondolni szerintem, hanem egész egyszerűen lehetőséget kell biztosítani az emberek számára arra is, hogy csatlakozhassanak valamihez. Éppen a napokban járt nálam egy cigány ügyfelem, egyébként devizahiteles ügyekkel foglalkozom, tehát meglehetősen széles az ügyfélköröm, és ez az ember mondta, hogy drága doktor úr, hát mit csináljunk? Úgy szeretnék már valahova csatlakozni, elmenni tárgyalásra, most már valamit csinálni kéne, már 4 éve csinálom az ügyét, még benne lakik a házában, és már rajta is, és a társán is láttam, hogy tényleg komolyan gondolják, hogy szeretnének valahova valakihez csatlakozni. Ehhez lehetőséget kell adni az emberek számára. Ezért van a nagyon fontos egy ilyen kezdeményezés. Ha ezt sikerül jól kibontani, és miért ne sikerülne, mert a jó szándék megvan, akkor ez egy olyan katalizátor lehet, egy olyan lehetőséget biztosíthat, ami tömegesen fogja segíteni ennek az országnak a felemelkedését. Itt nem csak magyar ügyről van szó, itt világügyről van szó, természetesen ezt jól kell látnunk, mert az egész világ gyakorlatilag a médiaterror súlya alatt nyög, ezt nyilván mindenki elég jól láthatja, mert olyan erők irányítják a világ médiáját, amelyek nyilván nem az emberiség emelését, hanem valamilyen más hatalmi struktúra fenntartását tartják lényegesnek. Itt az a fontos, hogy ilyen katonai kifejezéssel élve megszálljuk a magaslatokat. Tehát azokat a szellemi magaslatokat meg tudjuk találni, és meg tudjuk őrizni, amelyek rendelkezésre állnak. Nekünk semmi újat nem kell feltalálnunk, mert több ezer éve nagyon-nagyon okos emberek, akik semmivel sem voltak butábbak, mint azt sokan be akarják állítani. Tehát általában olyan a történelem szemléletünk, hogy az ókor emberei azok valamilyen szellemileg visszamaradott kvázi gyerekek voltak, holott fantasztikus elmék működtek, és csodálatos módon fejezték ki éppen azt, amit mi is szeretnénk kifejezni, az egység iránti vágyukat, és annak a fontosságát, hogy újra valahová tartozzunk. Ez a valahová tartozzunk, ez végső soron nem más, mint a saját középpontnak a megtalálása. Tehát nem kívül kell keresni az egyensúlynak a helyét, hanem belül kell keresni. Az egyensúly az mindig a lélekben, mindig a szívben kell, hogy először létrejöjjön, és ha ez megvan, akkor van hova csatlakozni, akkor van az, amikor felfelé pillant az ember, és megpróbálja megtalálni a helyét a világban, és megpróbál csatlakozni a nagyobb entitáshoz, az Istenhez, ha így tetszik. Ebben tudunk segíteni, ha ez a felület elindul, ez a média működni fog, mert
Mert nagyon sok ember hiszi azt, hogy valóban elszigetelten gondolja azt, amit gondol, hogy mások egészen más életet élnek, és nincsenek közös pontok egymás életében. Pedig nagyon-nagyon hasonló problémákkal küzdködünk, nagyon sok kisítőség gátol abban, hogy meg tudjuk valósítani azt a küldetést, amiért itt vagyunk ezen a bolygón. Tehát a legfontosabb az, hogy elhitessük az emberek, nem elhitessük, bocsánat, mert ez egy manipuláció volna, hogy ráébresszük őket arra, hogy valójában csak önmaguk tudják önmagukat korlátozni. Csodálatos képességekkel, csodálatos lehetőségekkel rendelkezünk valamennyien, és ha mi azt a keveset megtesszük, amit meg tudunk tenni, amiért erre a világra jöttünk, az lehet, hogy nem egy Nobel-díjas találmány lesz, az lehet, hogy nem egy világot megváltó ötlet lesz, az lehet, hogy csak egy gesztus lesz egy másik ember életében, amin viszont nagyon sok múlik. Akkor egészen biztos, hogy az emelkedés irányába fogjuk tudni elősegíteni a világunknak a működését. Tehát az a szokásos kicsik vagyunk, kevesek vagyunk, nem értünk hozzá, esélyünk sincsen. Na ezek azok a gondolatok, amelyeket egyszer mindenkor el kell felejteni. Mert ebben az életszövedékben mindenkinek megvan a maga helye, mindenkinek megvan a maga küldetése, mindenkinek megvan az oka azért, hogy létrejött, hogy itt van. Én úgy érzem, hogy az a legfontosabb, hogy ezt a hitet tudjuk az emberek számára továbbadni, hogy legyen hova csatlakozzanak. Mert ha ez így megtörténik, akkor egészen biztos, hogy felgyorsul ez a folyamat, ami már egyébként érezhetően megvan, érezhetően itt van. Tehát ez az új korszak valóban be kell, hogy köszöntsön, de ez csak akkor köszönt be, hogyha mi megtesszük azt az apró kis lépést, ami rajtunk múlik, és utána azt mondjuk, hogy és legyen meg a te akaratod. Mert ezzel bevonzunk egy olyan erőt, ami meghaladja a saját képességeinket. És akkor csodaszerűen elkezdenek egymás mellé rendeződni dolgok, akkor hirtelen megjelenik 30-40 ember, és akkor mindenki hoz még 10 embert, és akkor pillanatok alatt meg lehet oldani azt, hogy itt egy tényleges támogatású, a fizikai világban is létezni képes szerveződés jön létre. Mert sajnos az múltban az volt az érzésem, hogy mindig ott buktak el a dolgok, hogy nem vették észre, hogy 3 szinten kellene működniük, hogy van egy fizikai szint, van egy lelki szint, és van egy szellemi szint. Volt, aki fejnehéz volt, tehát csak a szellemiekre koncentrált, és nem volt hajlandó a fizikai világban való megélhetés minimális feltételrendszerének eleget tenni. Aláírom, kell legyenek szerzetesek egy társadalommal, kell legyenek olyan emberek, akik valóban csak a szellemi szférára koncentrálnak. De általában is, és különösen az egyes ember esetében nagyon fontos, hogy egyensúlyban legyen. Mindenféle egyensúlytalanság betegséget jelent valamilyen szinten, vagy a társadalomban, vagy az egyes emberben. Tehát el kell érnünk azt, hogy testi, lelki, szellemi szinten egyaránt megalapozott legyen az, amit csinálunk. Itt is éppen ezért nagyon fontos lesz az, hogy ráébresszük azokat, akik számára ez a fajta megközelítés szimpatikus, hogy nekik tenniük kell valamit azért, hogy mi is segíthessük őket. Tehát ez az egész egy oda-vissza, ez nem egy egyirányú utca, nem egy tanítói státusz, hanem egy olyan élő kapcsolat kell legyen, ahol ő áldoz. Áldoz arra, hogy valami történjen, hogy valami létrejöhessen, mert ha nem áldoz, akkor nem fog létrejönni. Tehát nagyon fontos ezt megértetnünk, hogy kívülről nem várhatunk segítséget. Csak önmagunkra, csak a saját közösségünkre építkezhetünk. Az egy alapprobléma, hogy elvették tőlünk, vagy elfelejtettük a közösségi működésnek az örömét. Tehát azt, hogy mekkora erő van abban, ha egy közösség áll az ember mögött, az ember mellett. Ezt újra föl kell fedeznünk. Nagyon fontosak éppen emiatt az ilyen találkozások is, és nagyon fontos az, hogy egyre több ilyen fórum legyen, egyre több lehetőség legyen arra, hogy az emberek találkozzanak egymással, és megosszák egymással a gondolataikat. Tehát a alapvető fontosságú az, és ez az utolsó gondolat, hogy megtaláljuk a saját belső központunkat, és hogy a fókusz oda tegyük, ahová kell.
Általában ott szokott elmenni az energiánk nagy része, hogy nem megfelelő módon, nem arra fókuszálunk, ami lényeges. A lényegest a lényegtelentől nem tudjuk elválasztani. Most akkor mégis csak elmondom ezt a bizonyos, bár lehet, hogy valaki már látta ezt a filmbetétet, amikor is erről beszéltem. Egyik barátomnak van ez a nagyon szemléletes példája, a zseblámpa elv, ami arról azt jelenti gyakorlatilag, hogy egy zseblámpával meg tudunk világítani egy felületet, ott van egy nyilvánvalóan jól körülhatárolt fényes rész, ahol a fény maximálisan érvényesül, és utána van egy ilyen szürkületi zóna, és utána pedig a sötétség. A tudatunk is így működik, mint a zseblámpa. Ha valamire koncentrálunk, valamire figyelünk, arra van hatásunk. A szürkületi zóna még ugyan hat ránk, de már sokkal kevésbé, és a fekete zónára pedig semmiféle hatásunk nincsen. Ebből az következik a mindennapokra, hogy teljesen fölösleges nekem olyan dolgokkal foglalkoznom, amelyekre semmiféle ráhatásom nincs. Itt a világ energetikai helyzete, a globális felmelegedés, ez az amaz, egy csomó olyan dolog van, amitől lehet félni, jókat lehet tőle félni, viszont az égvilágon semmiféle ráhatásom nincs ennek az egésznek a megoldására. Míg viszont arra, hogy a feleségemmel hogyan beszélek, a gyerekemmel milyen a kapcsolatom, arra meg van hatásom, és az viszi előre a világot, nem pedig a másik irány. Hogy végezetül, már megint végezetül, csak annyit, hogy van egy, szintén tanultam ilyen szervezetfejlesztő barátaimtól, hogy van egy nagyon érdekes kis ábra, ami leírja, hogy hogyan érdemes egy emberi közösséget megteremteni. És akkor ott meghatározzák, van ennek is érdekes módon 3 szintje van, egy szellemi, egy közösségi, tehát érzelmi, és egy fizikai szintje. A szellemi, ez egy ilyen U-alakú ábrát, ilyen parabolát képzeljünk el. A szellemi szinten az első meghatározni annak a közösségnek, annak az újon induló emberi vállalkozásnak a küldetését. Hogy miért jött létre a világban, mi a szerepe, mi többletet hoz a világunkba. Ha ez a küldetés meg van határozva, akkor utána meg kell határozni azokat a elveket, azokat a rendező elveket, amelyek mentén ez működni fog. Úgy is lehet mondani. A következő a célok meghatározása, a közép, rövid, hosszú távú célok meghatározása. Itt a szellemi szférát el is hagyjuk, jövünk az emberekhez. Kik azok, akik ebben részt vesznek? Mit tudnak belétenni? Igazából mindent a világon csak az ember képes működtetni. Tehát az ember a legfontosabb, azonban az embernek is, ha már ebben a fizikai valóságban él, akkor strukturálnia kell magát, az erőfeszítéseit ezen a 3 szinten. És a következő, a fizikai szint, az pedig az a szervezet lesz, amelyik képes ezt a dolgot megvalósítani, amit a szellemi szint elhatározott. Azok a folyamatok lesznek, amelyek ebben a szervezetben működnek, és azok a fizikai eszközök, akár irodalom, akár számítógép, vagy egy kamera lesznek, amelyek majd ezt működtetni tudják. Tehát én emiatt ezt javaslom, hogy itt is hasonló módon struktúráltan gondolkodjunk majd a jövőben is. Köszönöm szépen.